Kányad Sándor keske. Nem jött az este haza a keske. Hiába várta, hiába leste szegény gazdája, nem jött a reske. Erre a gazda dolgát ott hagyta, s veszőt nyesve, kósza keskét keresni kezdte. Ide velesve, oda velesve, itt is kereste, ott is kereste, de csak nem találta. Mert fekete volt az este, fekete volt a keske. Mindent, de mindent feketére feste a csillagtalan este. Ha ott lett volna, se találja, borús szállott a gazdára. Bizonyára kóbor, kordas, éjes farkas lehetett a feszte. Drága keskét sajnálni kezdte. Drága kecske, jó kis kecske, volt tejecske, nincs tejecske. Mennyit adott reggel este, s gazdáját is, hogy szerette, így keserget hazáig, kecske nélkül maradt. De egyszerre furcsa leszre lett figyelmes, közeled lépett a kerthez, s hát a halvány akkor kerül hol világán látta, hogy a drága keske fényes teste ágaskodik az ágakig. Egész este a gazda oltványait nyeste. Megállj, keske! Így a gazda egyik szarvát megragadta, s veszővel melyet nyesett, keskének neki esett, s nyeste, nyeste, és a keske sírt, mekegett egész este.